Megmutatom a top látnivalókat Győrben, amiket érdemes megnézni. Az első hely, amit érdemes megnéznetek, az a Városháza. Ez Győr egyik legikonikusabb épülete, és az egykori tűztoronyról mintázták. Ezután érdemes a belvárosban sétálgatni, itt el lehet fogyasztani egy kitűnő ebédet, vagy egy kávézóba betérni. Győrnek 3 ikonikus tere van, az egyik közülük a Széchenyi tér, ami gyakorlatilag Győrnek a szíve. Rengeteg rendezvénnyel, illetve itt található a győri bencések temploma is. A következő a Mosoni Duna partján fekvő Dunakapu tér, ez az egykori Dunakapu után kapta a nevét. Ezután, ha felfele sétálunk a káptalan domb tetején, találjuk a Püspökvárat, ami a győri püspökség székhelye. Végül érdemes megtekinteni a Bécsi kapu teret, ahol a győri karmelita templomot találjuk, illetve egyéb barokk stílusú épületeket. Ha tetszett a videó és szeretnél továbbra is hasonló tartalmakat látni, akkor kérlek nyomj egy like,